Sziasztok, Andi vagyok! Itt is lennék a Sim Stage 100 baba kihívás következő részével. Ugye az előző részben főként azzal foglalkoztam, hogy megváltoztattam a szimeimnek a kinézetét. Régen volt már ilyen öltöztetős rész, sokszor kérni is szoktátok, úgyhogy úgy voltam vele, hogy egyszer-egyszer beleférhet. Viszont most ebben a részben inkább arra szeretnék fókuszálni, hogy ugye előrébb jussanak a szimeim, és mondjuk a két tinit ki tudjuk költöztetni. Hát remélem, hogy ez össze fog jönni. Egyébként egy picikét most játszottam videón kívül, nagyjából egy olyan fél napot, és később írta nekem a játék, meg is mutatom nektek, hogy ugye itt van Teréznek, illetve Aliznak a születésnapja, úgyhogy akkor őket gyorsan fel is növeszteném, ugyanis sokkal könnyebb lesz velük ugye foglalkozni akkor, hogyha már nem csecsemők, mert azért mégiscsak több dolgot ugye maguktól is már el tudnak intézni. Jó. És oké, kaptunk szülinapi ajándékokat, ez is mindig nagy öröm, ugyanis ezeket majd ugye el tudjuk adni. Egyébként borzasztóan nagy vihar van, baromi hangulatos, viszont néha eléggé ijesztő, mert hogy akkorát villámlik, hogy az ember nem is számít rá. Jó, kész van a leckéje, elméletileg most az összes szimemnek, de azért gyorsan lecsekkolom, mert ezt is kiadtam még nekik videó előtt. Jó, nekik készen van a leckéje, neki is készen van, viszont ő még mindig csak egy-egy szinten van valamiből, úgyhogy jó lenne, hogyha még valamit elkezdene gyorsan gyakorolni, akár az egész éjszakát ébren tölthetni, hogy ugye egy skillt 3-as szintre fel tudjon fejleszteni. Hát lehet, hogy érdemes lenne akkor vennünk egy sleep replacementet, és jó lenne, hogyha enne valamit, és akkor egész éjjel fönt tudna maradni, és tudna azzal foglalkozni, hogy ugye meglegyen neki az a 3-as szint valamiből. Mit kezdtünk el nála fejleszteni? Igazából szerintem mindenbe belefogtunk, és mindenből egy kicsit tanult. A Violin egyébként egy egész könnyen fejleszthető skill, úgyhogy lehet, hogy azt kellene tovább erősíteni. Úgyhogy meg is fogom most itt ezt a hegedűt, és lerakom ide lentre, hogy tudjon nyugodtan hegedülni. Valószínűleg itt már nem fogja zavarni ugye a háztartásban élőket. Hát a szomszédokat igen, ami mondjuk tökre logikátlan, hogy az egy háztartásban élőket nem zavarja, hogyha a földszinten használom a hegedűt, de a szomszédot, akitől szerintem egy sokkal vastagabb fal választ el, azt igen. Mindegy, nem szabad ezzel foglalkozni. Meg hát a szomszédok egyébként is most veszekednek, szóval nem mondjuk most már pont abba hagyták, de azt akartam mondani, hogy szerintem nekünk is belefér egy kis hangoskodás. Egyébként tényleg nagyon el kellene költözni. Arra is gondoltam, hogy a következő részben elköltöznék, és szeretnék egy kis háziállatot is, de lehet, hogy amúgy még a háziállatot ebben a részben meg fogjuk ejteni. Ugyanis hiányzik nekem az, hogy legyen egy kis állat itt a háztartásban, és tudom, hogy a hörcsög ugye nem foglalna helyet, viszont vagy egy kutyát, vagy egy cicát szeretnék, és hát lehet, hogy kutyánk lesz, ugyanis ugye az előző kisállatunk egy cica volt, és akkor így mondjuk lehetne felváltva ezeket cserélgetni. Jó. Hogy haladnak amúgy ők közben? Oj, de aranyos! Olvas a kis tesójának a tüdőről, meg a cicáról és a párnáról, de ott van egy tüdő! Hát ilyen cuki babamesét még soha nem hallottam. Egyébként érdekes, hogy nézi a párnát és a cicát, és közben egy űrhajósról mesél neki. Tehát én nem tudom, hogy ez milyen mesekönyv, nem tudom, hogy ez milyen történet lehet Nyonketről mesélt, aki az űrben repül, de nem tudom. És akkor neki kellene egy sleep replacement. Remélhetőleg van annyi pontja, hogy meg tudjam venni. Van, király. Jó. Hagyd a kávét, hagyd a kávét, nem kell kávézni. Tudom egyébként, hogy néha csoda a kávé, de inkább most ezt idd meg. Ez a Sims-es kávé, ami teljesen felpörgeti a napodat, felér egy jó nagy alvással. Komolyan nem itta meg? Most ki fog dőlni? Na most mi van? Nem tudta befejezni a Löttyinek az ivását, és inkább kidőlt. Hát ez... Jó, oké, Sims logika. Értem, Sims logika. Meg se kéne, hogy lepjem. Van egyébként 8 darab vaníliafagyja az inventorinkban, ami már régen megromlott, úgyhogy lehet, hogy ez jó lenne, hogyha kidobnánk. Legalább kapunk érte egy kis pénzt. Ja, igazából tökre kellene egy kis állat, úgyhogy szerintem én most örökbe is fogadok egyet, és akkor következő részben meg el fogunk költözni. Én azt mondom, én meguntam már ezt a nagyvárosi életet, jó volt kipróbálni, viszont a szomszédok miatt élhetetlen, illetve nagyon magas ugye a rezsi is, úgyhogy szerintem jobban járunk majd egy normális házzal. Jó, és akkor szeretnék egy kutyust, úgyhogy azt hiszem az a szerviznél lesz. Legalábbis remélem, hogy jól emlékszem. És akkor most kutyust, mert ugye előzőleg cicánk volt, katasztrofi. És akkor most lehet választani, hogy melyiket szeretnénk. Hűha, hát vannak itt érdekes ebek. Alkimédész, itt van.
Szia, Archimedes! Igazából tök cuki, nem? Tök cuki. Jó, fogadjuk örökbe. Ennél nagyobb kutya most nem kell ebbe a házba. Aztán majd esetleg egyszer lesz nagyobb is. Oké, szeretném persze Archimedes és csont. A híres csont Archimedes. Ó, jaj, de megszerettük a kutyust. Jaj, de megszerettük a kutyust. Viszont az ő kinézetén szeretnék egy kicsit változtatni. Te jó ég, mennyire berizsált a kutyára. Még se tetszik neked? Az előbb még nagyon szeretted. Szóval akkor change sim. És akkor nézzük meg, hogy esetleg milyen ruhácskát vagy ilyesmit lehetne ráadni. Tudom, hogy sokan nem szeretitek, amikor felöltöztettem az állatokat, de ettől függetlenül szeretném őt felöltöztetni. És wow, ezekről a custom contentekről teljesen meg is feledkeztem. Ettől egy kis malac lesz a kutya. Ez nagyon jó. Ez nagyon jó. És kisebbre tudom venni esetleg a pofiát is. Úgy ilyen kis túlcsi orvonak be lehet állítani. És akkor egészen ilyen kis malac lesz belőle. Hát ez nagyon tetszik. Szerintem akkor ez lesz az. Legyen egy kis malac a kutya. Egyébként most ilyen Grumpy Cat feje van. És közben meg ilyen kis malac. Nincsen valami kis malacos fül hozzá? Akkor már... Ó, de... Csangből akkor egy kis malacot. Nem is kutyánk lesz, hanem egy házi malacunk. Mit szóltak hozzá? Oké, és esetleg a szemén lehetne még változtatni. Nem tudom, milyen szemei vannak egy malacnak, az a baj. Ezek ilyen nagyon gülű szemek. Úgy, és még így banjának is meg lehet csinálni. Legyen egy banja malacunk. Jaj, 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 jaj. Sőt, be is festem szerintem rózsaszínre. És akkor igazi kis malac lesz belőle. Paták vannak? Ha jól emlékszem, vannak nekem letöltve custom contenthez paták, úgyhogy azt is meg lehetne még nézni. És akkor igazi kis malacos lesz. Mondjuk a farka az annyira nem az, de talán ezen is tudunk majd változtatni. Ez viszont lehet, hogy túlzott a rózsaszín, nem? Tehát, hogy inkább valami ilyesmi rózsaszínt kellene adni, hogyha kis malacot szeretnénk tényleg. Jaj, szegény kutya, mi lett belőled, Archimedes? Amikor örökbe fogadtalak, nem gondoltad volna, hogy ez fog veled történni? Jó, hát én azt mondom, hogy néha kell egy ilyen kis bolondság is. Rakjunk rá valami mintát, lehetne ilyen leopárdos malac is. Mondjuk így már talán nagyon furán néz neki. Bár ezt már lehet, hogy a banja szeménél is érdemes lett volna kiemelni. Lesz rajta egy ilyen fehér jelzés. Ő lesz Archimedes. Oké, és a farkánál esetleg még azt meg lehetne nézni, hogy nincsen valami malacfarkasabb esetleg. Hát talán ez az, ami a malacfarok. Mindegyik nagyon hosszú egyébként ezek közül, a kunkori farkak közül. Majd megnézem, hogy esetleg nincsen valami igazi malacfarok custom content, mert hogyha találtam ilyen ormányt neki, ilyen malacorrot, akkor biztos, hogy van hozzá farok is. Ez a malac orr nekem egyáltalán nem rémlik, mert hogy emlékszem, hogy egyszer csináltam egy ilyen custom content bemutatót, azok közül elég sok bent is van. És ugye tudom, hogy akkor ott volt pata is, de ez így totál kimaradt, ez a malac orr. Lehet, hogy később töltöttem le. Jó. Itt van hozzá a pata. Milyen patája legyen? Remélem, most nem kapom biológiából az egyest. Malac az patás állat, ugye? Jó. Mit lehetne esetleg még változtatni rajta, hogy még malacosabb legyen? Hát... Szerintem ez így amúgy már jó lesz. Esetleg még a szőrét lehetne megváltoztatni, hogy valami másfajta szőre legyen. Ne ilyen hosszú. Vagy ilyen kis dagi malac. Igazából ez is aranyos, egy ilyen kis dagi malacka. Ahhoz képest, hogy azt mondtam, hogy most arra próbálok meg figyelni, hogy a szímeim előrébb jussanak, hát... Eddig még nem sikerült ezzel foglalkoznom, de szerintem ez így egészen jó. Bár lehet, hogy nem kéne ilyen gülű szemeket adni neki, nem? Ja, ez így szerintem cukibb, jó. Hát akkor itt van az új házi állatkánk, Archimedes. És egyébként milyen tulajdonságokkal bír? Kíváncsi vadász, meg okos. Hát akkor tényleg kis malac, mert egyébként azt mondják, hogy a malackák nagyon okosak. Kis házi malacka, és az olyan házi malacka, ami nem fog megnőni 300-600 kilós hízónak, szóval... Szerintem teljesen jó. Jó, esetleg rakjunk rá még nyakkörvet, vagy valami ilyesmit. Ohohohohohohoho! Milyen nyakkörve legyen a kis malacnak. Jó, szerintem ez így tök cuki.
Ilyen kis kecske is van. Jó. Én azt mondom, hogy ez így jó lesz. Egyébként ott a képen kicsi szemei vannak, de én azt mondom, hogy ezek a nagy kék szemek, ezek el fogják varázsolni az embereket. Tehát bárki átjön hozzánk, meglátja a háziállatunkat, és azt mondja, hogy ez az Archimedes a legszebb malackutya, amit valaha láttam. Megoldják egyébként a modderek azt, hogy legyenek állatok, ne csak kutyák, cicák ebben a kiegészítőben. Mondjuk elég érdekesen néz ki, hogy megvakarja a fületövét, de hát na. Szuper, jaj, viszont kellene neki venni cuccokat, ugye? Mert hogy ugye cicára voltunk berendezkedve, az etető az ugyanaz, viszont jó lenne neki egy ágyikó is, ahol ugye tud majd aludni. Nyugi, én fogok foglalkozni a szimeimmel is, de most ez a kis állat téma, ez most annyira beindított, hogy ezzel szeretnék most foglalkozni, és mindig egyébként ezt csinálom. Borzasztó vagyok. Na jó, legyen ilyen kinti ágyikója? Hát mondjuk itt az erkély annyira pici, de hogyha kertes házban laknánk, akkor lehet, hogy őt most kint tartanám. Egy ilyen játékos dobozt vehetnénk neki. Most egyébként majd megint akarok ilyen custom contenteket gyűjteni, és majd esetleg több videót készíteni, de szerintem ezt már mondtam nektek az előző részben. Hosszú-hosszú estéket fogok erre áldozni, hogy meglegyenek, de higgyétek el, hogy meg fogja érni, mert nagyon fel tudja egyébként dobni szerintem a Sims-et ez a rengeteg letölthető tartalom. Jó, ez kéne meg még akkor egy kis ágyikó, ahova le tud feküdni. Használjuk ki akkor ezt a remek hamsteres kiegészítőt. Ha már másra úgyse volt jó, akkor vegyük meg belőle az ágyat. Ezen egyébként még mindig nem nagyon tudták földolgozni magukat az emberek, ezen a kiegészítőn, de hát mindegy. Egyébként az a furcsa, hogy amióta azt kiadták, és amilyen negatív visszhangja volt annak a kiegészítőnek, azóta nem is nagyon jöttek staff pack-ek. Sőt, egymás után jön kettő nagy kiegészítő, ugye majd a Get Famous a Seasons után, szóval tök durva, tök durva. Végre visszaálltak erre a régi rendre, hogy fél évente egy nagy kiegészítőt kapunk, egyébként én ennek sokkal jobban örülök. Na jó, hát akkor itt van Archimedes. Viszont neki ugye akkor kellene foglalkoznia valamivel, akár foglalkozhatna azzal is, hogy tréningelje a kutyát, azzal is fejlesz magának skill pontokat, vagy folytathatná itt a violinnel a játékot. Nagyobb egyébként a játékos láda, mint a kiskutya. Vagy nem is tudom egyébként, hogy most malacnak hívjuk, vagy kutyának. Ezt azért majd írjátok meg, hogy szerintetek innentől kezdve ezt milyen állatnak hívjuk, mert inkább hasonlít egyébként most kis malacra. Majd még nézek neki tényleg olyan farkat. És ajjaj, mindjárt súlyba kell viszont menniük. Hát ez így nem fog összejönni. Annyi idő alatt nem fogja fölvinni hármas szintre a kutya kiképzést. Pedig mennyire király lenne. Már egyébként ez pet training, nem is kutya kiképzés, de a macskákat meg nem lehet tanítani, szóval nem tudom miért pet training. Jaj, várjunk csak, közben az egyik tipegőm nagyon éhes. Nagyon éhes. Ki tud innen venni bármi kaját? Nem. Akkor viszont gyorsan Grétát munkába kell állítani. Főzzön valami finomat az egész családnak. Akár csinálhatna egy ilyen chips and salsát party size-ba, most bőven vagyunk arra, hogy ezt megegyük. Ezeket pedig közben kidobálom. Jó, közben elmentek a gyerekeim suliba, és akkor kiadhatnám nekik azt, hogy tanuljanak keményen. Hát így nem lesz meg neki, viszont az ötös az biztos. A testvérinek lehet, hogy meg lesz, de neki nem, szerintem. Jó, viszont ahogy nézem, Hector 4-es tanuló lesz, és Emma is talán, hogyha nagyon ügyesen teljesít a mai nap, úgyhogy hamarosan őket is akkor át lehet változtatni tinivé. Egyébként valaki kérdezte tőlem a komment szekcióban, hogy végül is akkor kiderült-e, hogy mi a plusz tulajdonságuk ugye a Winterfather gyerekeinek, és hát annyi a plusz tulajdonságuk, én legalábbis ezt vettem észre, hogy ugye az ilyen satisfactionokért, tehát a vágyaikért, hogyha azokat teljesítjük, akkor több pontot kapnak egy bizonyos százalékkal, mint a normál szimek. Hogyha egy ilyen szimmel játszunk, akkor sokkal könnyebben el tudjuk ugye azt érni, hogy ugye meg tudjuk nekik vásárolni az ilyen nagyon-nagyon drága traiteket, tulajdonságokat. Grétának ki lehetne azt adni, hogy ugye programozzon és hackeljen, ugyanis elméletileg ő ugye hacker, úgyhogy szerintem jó lenne, hogyha ezt tovább erősítenénk benne, tehát hogy azt szinte van amúgy a programozásból. Azért az érdekelne. Programming 7-es szinten, jó. Csak tudjuk egyébként ezt is szerintem 10-es szintig fölvinni. Annyira csak nem lesz nehéz. És tippegők egyébként foglalkozhatnának egy kicsit egymással, és akkor azzal ugye a kommunikációjuk is nőne. És akkor hamarabb fel tudom őket majd növeszteni.
Azt nézem, hogy most hanyos szinten van nekik a kommunikáció? Egyes szinten. Jó, 262 szimulant kapott. Befejezte közben amúgy itt a hekkelést. Lehet, hogy jó lenne, ha kiadnánk neki még egyet. Egyébként az már nem is annyira rossz, hogyha lenne egy olyan, amivel mondjuk ilyen 3000-et lehetne keresni, akkor azt mondom, hogy ezt tökre megérni. Úgyhogy jó lenne, ha ezt akkor maximumra fölfejlesztenénk. Ajajaj, viszont közben itt rosszalkodnak a gyerekek. Azt nézem, hogy nem tudom őket megnevelni. De ahogy látom, nem. Viszont meg tudnám őket tanítani beszélni. Az is tök jó lenne. Jó, Ubulnak jobbak lettek a jegyei, Hektornak jobbak lettek a jegyei, Marknak nem. És Emmának jobbak lettek a jegyei. Igen, mert Mark volt az, akinek ugye nem volt meg a hármas szint. Péntek lett, aj, akkor őt biztos, hogy nem fogom tudni felnöveszteni. Hát ez nem jó hír. Nagyon nem jó hír. Jó, hát akkor viszont a kutyust tanítgassuk szerintem tovább vele, hogy legalább akkor hétfőn már úgy induljon el, hogy biztos meg legyen az az ötös. Kár, hogy nem lehet egyébként így hétvégén beküldeni őket suliba, hogy csak azért is elküldöm a gyereket. Nekem dolgom van, menjen el tanulni. És Teréz megint nagyon éhes. Az előbb ettél, drágám. Viszont akkor szedjünk ki a hűtőbe, mondjuk egy kis mac and cheese-t, és akkor Teréz ehet. Aliz, Teréz. Vagy ő nem is evett a szalszából. De elmetegettek mind a ketten, és ennek ellenére a éhségük az így nagyon lent van. Jó. Mindegy, így már szerintem meg lesz oldva a dolog. Egyébként lehet, hogy jól lenne majd őket megfürdetni, csak az a baj, hogy fél pillanat alatt megint ilyen büdösek lesznek, szóval túl sok értelme sajnos nincsen. Mondjuk, hogyha megtanítanánk őket bilizni, akkor lehet, hogy egy kicsit jobb lenne a helyzet. Úgyhogy lehet, hogy meg is próbálom. Erre a vízilóra fog, ha minden igaz, ráülni. Amire amúgy nagyon kíváncsi vagyok, szóval szerintem ezt még nem használtuk soha Billynek. Egyébként ez egy Billy. Úgyhogy, hát... Hadd nem mondjam, hogy ez most hogy néz ki. Nagyon fura. És arra a plüsre fog rá... Rá... Igen. Most növekszik benne a gonoszság! Miért? Mert rákakkant a vízilónak a fejére? Vagy mi az orszarvúnak? Ez neked ennyire nagy gonoszság? Ez neked ennyire nagy öröm? Jó. Sikerül amúgy közben neki? Sikerült? Sikerült elméletileg. Akkor jó lenne, hogyha lepihenne. És ezt most ki kell üríteni? Hát nem látom, hogy ki kellene. Testvérének amúgy nem kell. Nem, ő valószínűleg becsinált, úgyhogy neki most nem kell. Na jó, mindegy akkor. És Gréta kivett egy szalszát, úgyhogy akkor azt még gyorsan bekajálja, és utána szerintem jó lenne, hogyha egy kicsit edzene. Viszont többen is írtátok azt, hogy ezzel a géppel annyira gyorsan nem fog fogyni. Jobb lenne, ha egy futópadot vennék, úgyhogy veszek akkor most egy futópadot, és akkor remélhetőleg az majd segít ezeken a súly problémákon, amiket most Gréta felszedett itt az elmúlt néhány rész alatt. Hát egyébként nem csodálom, hogy ennyire elhízott, mert azért már legalább 10 gyereket szült, de na, azért szeretném, hogyha formás lenne. Itt a futógép van ez, meg van ez. Hát igazából mind a kettő kettes environmentet ad, a fitness, meg fitness skillt növel, de azt nem írja, hogy bármelyik jobban növelni a fitness skillt. Szóval melyiket vegyük meg? Ezt? Legyen ez. Ez tűnik a legmodernebbnek, meg a legdrágábbnak is. Úgyhogy talán akkor ez most segít rajta. Mi a... Ezt állítottam be neki sportos ruhának, mert az kétlem. Miért vett föl... Miért van fehér neműbe? Ó, egyébként pedig rossz tanácsot adott a tipegőnek. És hát mellé ment. Ó, és tényleg ott a pisi. Hát akkor van egy jó hírem! Van egy jó hírem, megnyerted a mai napra a pisi feltakarítást. Tudom, ne is mondd, biztos nagy öröm ez most számodra. Ez a leghálásabb feladat. De valakinek ezt most meg kell csinálnia, és sajnos Gréta most fut. Nem, már nem fut. Abba hagyta a futást. Ezt a lusta nőt! Na hát akkor viszont vissza. Nem hagyjuk ezt annyiba. Futás tovább. Mondjuk... Az az előny van ebben a sportruházatban, hogy így legalább látom, hogy fogyott. Csak
attól félek, hogy mindjárt abba fogja hagyni, de akkor pusoljuk tovább a dolgokat. És akkor remélhetőleg nem lesz olyan nagyon izomláza, de elméletleg az a Master Relaxing Soak, amivel ugye utána meg szoktam fürdetni, az elmulasztja az izomlázat, legalábbis én azt figyeltem meg. Úgyhogy majd egy olyat még veszünk utána. Úgyis most ugye a higiéniája is le fog menni, úgyhogy muszáj lesz így is úgyis fürdenie. Na jó, viszont szerintem akkor most erre a részre ennyi is lenne, és akkor a következő részben szerintem elköltözünk, úgyis most hétvége van, nem nagyon tudok annyira foglalkozni sajnos a szimekkel, nem tudom őket előrébb vinni, és akkor, hát nem tudom egyébként, hogy akkor most a házat azt magam építem el, vagy keresek egyet a galériából, de hogyha van kedvetek, akkor építsetek házat, és akkor jövő hét szerdán lesz 100 baba kívás, szombatra pedig akkor egy custom contentes videóval készülök nektek, hogy legyen időtök építeni, és nem biztos egyébként, hogy olyan házat fogok választani, amit ti készítettetek, de megadom neki az esélyt, és akkor legyen a feltöltött név az az, hogy 100 baba kihívás Dogi Andinak. Remélhetőleg ez ki fog férni, és enged ennyi karaktert, és akkor meg fogom nézni ezeket a házakat is. Viszont, hogyha házat építetek, akkor fontos az, hogy ugye 8 Simnek legyen elegendő, legyen gyerekszoba, minden ilyesmi. Úgyhogy hát nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a részt, remélem tetszett nektek. Ha tetszett, akkor mindenféleképpen iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, írjatok kommentet. Andi voltam, sziasztok!